ezért szeptemberétől vezetem a Búza Szemiskolát itt Gödön, de nem előzmények nélküli az én jelenlétem, mert korábban a családi iskolának a tagiskolájaként folyt itt a művészeti nevelés. És talán akkor erről mondanék egy-két szót, hogy milyen is az az iskola, mi is az az iskola típus, ami itt Gödön működik, és aminek az előképe, az előzménye volt kezdtén a családi iskola. Tehát nagyon fontos, hogy egy olyan iskolát szerettünk volna létrehozni, megálmodni, ami az oktatáson kívül sokkal inkább foglalkozik a gyerekek nevelésével, és egyfajta tudást próbál átadni. Annak idején, 15 évvel ezelőtt, 18 évvel ezelőtt, amikor mi a családi iskolát létrehoztuk, akkor minden iskolára azt mondták, hogy nem elköltözött iskola, nem mertek értékeket felvállalni. Elsőként mondtuk azt, hogy igenis fontos, hogy az iskola értékeket közvetítsen, és hogy mi legyenek ezek az értékek. Fontos volt, hogy számunkra, tehát hogy az a fajta magyarság megjelenjen az iskolában, tehát az a fajta műveltség, amelyikbe a gyermekeink, a szülők beleteremtődtek, hogy ezek továbbadásra kerüljenek. Fontos volt a keresztény értékeknek az ápolása és továbbadása a gyerekeknek, és fontos volt a család, mint érték, hogy megjelenjen az iskolán belül is. Fontos volt, hogy a gyerekek lássák a felnőtteket, hogy együtt lehessenek a felnőttekkel. Fontos volt az, hogy azok az értékek, amik a családban megfogalmazódnak, azok az iskolában is megfogalmazódhassanak. Mert hogy a gyereknevelés azt már tudjuk klasszikusan, hogy három lábon áll, és hogy bármelyik lábot, ha kivesszük, akkor dől a szék. Szükség van arra, hogy az iskola neveljen, szükség van, hogy a család neveljen, és hát szükség van a gyermeknek magának arra, az aktív közreműködésére is, hogy ez működjön. Amikor mi létrehoztuk a családiskolát, akkor egy családra épülve tudtuk, hogy egy egész ember életet rá kell tenni, és nem egy 22 órás tanítási órával és egy heti 40 órás munkaidőből áll az oktatás. És amikor a Horváth Szilárd barátom megkeresett bennünket, és azt mondta, hogy Gödön egy ilyen típusú iskolát szeretne működtetni, létrehozni, akkor mosolyogtunk, mert már nagyon sokan kerestek bennünket ez ügyben, hogy az országból, és jöttek el iskolát megnézni, órákat látogatni, hogy ilyen iskolát szeretnének, de amikor kiderült, hogy ez nem egyszerűen munkaidő, nem egyszerűen munkaviszony, hanem egy elkötelezettség, akkor ettől mindenki megrettent, és amikor annak idején a Szilárd hívott bennünket, hogy az önkormányzattól kaptak egy Dunaparti telket, és nézzem meg, és eljöttem, és átmásztunk a kerítésen, és hatalmas gazban, csádéban, és elvadult állapotokban mutatta, hogy majd itt lesz az iskola, itt lesz a kápolna, és itt lesz az ebédlő, akkor így mosolyogtam rajt, hogy hát igen, még találik rajtam kívül is találni ilyen idealista embert, aki semmiből iskolát akar építeni. És aztán, amikor a Szilárd meghívott az alapkerületét, erre még akkor is azt gondoltam, hogy szép, de hát ebből mikor lesz iskola. És aztán azon vettem észre magam, hogy az iskolának a megnyitóján felszentelésénre kaptam a meghívót, és ekkor vettem részt ezen. És hát akkor láttam, hogy rajtunk kívül igen, még vannak családok, akik képesek teremteni, akik képesek többletet létrehozni. Nagyon fontosnak tartottuk természetesen ezeken az alapértékeken kívül, hogy a gyerekek tudást kapjanak. Tehát nagyon fontos, hogy az ide kerülő gyerekek, ha kikerülnek ebből az iskolából, akkor megállják a helyüket a középiskolákban. Tehát azokat a fajta célokat, azokat a fajta evilági, mindennapi célokat is el tudják érni a gyerekeink, amire kell, hogy egy iskola felkészítsen. Természetesen előfordulhat, hogy egy gyermek bármilyen oknál fogva, családoknál fogva, költözés miatt, vagy éppen ez a fajta iskolarendszer nem tetszik neki, átmegy egy másik iskolába. Fontos volt, hogy a másik iskolába, amikor átkerül, akkor ne okozon ez neki törést, ugyanúgy átjárható legyen az iskolán, azokat az alapokat megkapja a gyermekünk is, mint amit egy másik iskolába megkap. Tehát ezt hangsúlyozom, hogy az alapokat, mert mi ezt a fajta tudást alapnak tekintjük, természetesen ezt minden gyereknek tudni kell. A mi iskolánkban fontos, hogy sokkal többet kapjon a gyermek, ezért általában egy átlagos vagy annál jobb képességű gyerekeket várunk ide, mert hogy az alaptantárgyakon kívül a gyermekeink táncolnak, zenélnek, barantáznak, kézműveskednek, tehát a művészetoktatásban részt vennek, és hát az ünnepeink is jóval gazdagabbak, tehát sokkal több időt
töltenek a gyerekek, úgymond az iskola keretei között. Természetesen ez nem a túlterheltséget jelenti a gyerekeknek, mert ki tudja, hogy mondjuk a gyermek mitől lesz jó matematikus, tán attól, mert előtte zongorázott és az osztott figyelmet tanulta, vagy attól, hogy néptáncolt és a ritmikát, a ritmust megérezte, megtanulta, mert hogy ritmus az életünk, ritmus a szervezetünk, a gondolkodásunkban is kell egyfajta ritmikának lennie. Tehát, hogy ezek a fajta látszólag egymástól távol álló történések egymásra épülnek, egymás segítik. Nagyon fontos emellett a művészet oktatás az iskola életében, mert érzelmi nevelés, érzelmi intelligenciát ad. Az egyetlen módja az, hogy a gyermekek érzelmileg is nevelhetők legyenek, ez pedig a művészet oktatáson keresztül zajlik. Említettem és mondtam, hogy nagyon fontos számunkra az ünnepeink. Az ünnepeinknek a megélése és az átélése. Tehát nem arról van szó, hogy színpárdit állítunk történeteket, betlehemezéseket. Megpróbálunk elsős gyerekeknek olyan fajta társadalmi ünnepeket közvetíteni, amiket nem tudnak felfogni, nem tudnak átélni, nem tudnak megérteni, és hosszú előadásokkal alatt próbáljuk az eseményeket súlykolni mondjuk egy színpadi produkció kapcsán, hanem megpróbáljuk az ünnepeiket megélni, átélni, megéreztetni a gyerekekkel. Természetesen ebből a szempontból nagyon-nagyon fontos a szakralitás, tehát a szakrális egyházi ünnepeinknek a megélése, és ebben az egyházak nekünk, hála Istennek, nagyon jó, nagyon nagy segítségünkre vannak, nagyon jó kapcsolatban vagyunk a különböző felekezetekkel, de segítségül hívjuk ilyenkor a népi vallásosságot. A népi vallásosság az, amelyik átélhetővé tudja tenni azokat az ünnepeket, amiket természetesen az egyház is ünnepel, de érdekes módon a népnek a lelkén, hogy át tudjon menni, ezek sokat tudnak segíteni. Ilyen ünnepeink például, hogy húsvétkor, húsvét előtt gyimesből hívunk tojásíró asszonyokat, és egy hétig írják délelőtt a gyerekekkel, délután az anyukákkal a tojásokat. Mire kikerülne egy nyolcadikas lány, már gyönyörű tojásokat tud írni, és hát természetesen közben elhangzik az, hogy mi a jelképrendszere, mitől piros a tojás, miért piros a tojás, miért azok a motivumok kerülnek a tojásokra. Tehát a világról alkotott egyetemes tudása is ezáltal mélyebb lesz. De ugyanezt mondhatnám egy betlehemezéskor, egy lucázáskor, amikor a gyermekek egy családokhoz mennek el, tehát egy családi asztalra kerül fel a betlehemi jászó, tehát ott születik meg a kis Jézus azon a pillanatot, tehát közösségi tevékenység lesz. De a farsangi mulatságokat is emlegethetném, egészen az egyszerű táncházakig, amikor felnőtt és gyerek, apuka és lánya vagy fia, anyukával együtt táncolnak. Látják azt, hogy így is lehet úgy jól érezni magukat, tehát ezek között a korlátok között. Fontos, hogy a gyerek ha már itt tartok, és akkor beszéljünk a korlátokról. Nagyon fontos, hogy a gyerek érezze a korlátokat, hogy nem lehet, tehát a nevelés, az oktatás, az nem egy korlátok nélkül tevékenység. Tehát a rendre, a fegyelemre, ugyanúgy, mint a világban, szükség van az oktatásban, nevelésben is, szüksége van az iskolának, és szüksége van a gyereknek is erre. Hát érezze azokat a korlátokat, amelyek között több biztonsággal tud fejlődni, és amihez biztonsággal tud viszonyulni. Tehát, amint mondottam, tehát fontos, hogy számunkra, hogy a gyermekek megkapják azt a fajta tudást, azt a fajta információt, amelyre a másik hagyományos általános iskolákban is szükségük van, vagy ahol mit ott is megkapnak. Ezért emelt óraszámba kapják meg a gyerekek a matematikát, az irodalmat és az anyanyelvet, és az angol nyelvet is. Tehát fontos, hogy azokat a tárgyakat, amiből aztán később központi felvételt írnak a gyermekek, tehát a továbbtanuláshoz kell, azt emelt óraszámba kapassák meg a gyerekek. Pontos az iskoláról annyit elmondani, hogy a mindennapi életünkben a tantárgyakat, az órákat szakképzett tanárok vezetik, tehát teljes 100%-os a szakképzettségi ellátásunk. Fontos elmondanunk, hogy tavalyi év végén, tehát a iskolai évről beszélve, tavalyi év végén balagott el az első 8. osztályunk, innentől kezdve már minden évben balagnak el 8. osaink, minden gyermeket felvettek oda elsőként, ahova szereted volna.
tudjon menni, tehát láthatólag, hogy ezek a fajta buszok működnek az iskolában, és én szeretném elmondani, hogy tehát az elődiska, tehát amely kicsit példaképe volt a családiskolában, hogy ahol már nem először, tehát 18. éve működő iskola, ahol nem először ballagnak a gyermekeink, hogy jellemző a gyerekeinkre, és a középiskolákon visszajelzések azok, hogy az ott tehát az tovább kerül gyermekeink közösségnek a alapjait képezik, tehát nagyon jó közösségi emberek, nagyon jó szervező emberek, tehát az iskolában feltalálják magukat, és hát mondhatnánk, hogy a legjobb iskolákba kerültek a gyerekek, tehát az ELTE gyakorló gimnáziumába, az Apácaiba, a győri bencésekhez, pápai kollégiumba, reformátusokhoz, Puskás Tivadarba, Hill középiskolába, tehát az ország kiemelten jónak idézelve, értve elitiskoláitba nyernek folyamatosan a gyermekeink felvételt. És hát bízom benne, hogy ha ez a fajta iskolarendszer Göde is adaptálható volt, akkor itt is későbbiek folyamán is elmondhatjuk, hogy ugyanezeket az eredményeket fogjuk tudni produkálni. Nem teljesítménycentrikus az iskolánk, tehát nem ez a jellemzője, de elvárjuk azt a fajta teljesítményt, amit a gyerekek képesek, hogy a maximumot kihozzuk belőlük, és nagyon fontos, hogy ez egy szeretett teljes közegben valósuljon meg. Tehát nem egy poroszos iskoláról van szó, hanem egy fegyelmezett iskoláról, amiben a gyerekek jól érzik magukat és boldogok.